Az aggász, hogy van például a ChatGPT, a már mesterséges intelligencia. Én képes voltam olyan dolgokat megbeszélni vele, amiket máshol nem. És az a vicces, hogy Szilmai Gergelynek néztem livestreamjét, mit gondol a mesterséges intelligenciáról. Ő megmondta, hogy ő nem fél attól, hogy ez így elvenni a munkáját, mert egyrészt nem kreatív, másrészt meg lelketlen, így lelketlennek nevezte az egészet. És azt mondta, hogy ha majd lesz lelkük, akkor majd talán el lehet gondolkozni. Egyelőre nincs lelkük, meg nincs a szubjektív látásmóduk. Én a rajzos témával kapcsolatban hallottam egyszer egy ilyen beszélgetést, hogy kérdeztek egy művészt, hogy ő nem fél attól, hogy elveszik a munkáját, majd az mesterséges intelligencia, az AI, hogy majd nem az ő rajzai. És akkor mondta, hogy ő azért nem fél, mert egy-kettő ember valami konkrétan a művész miatt hajlandó fizetni a munkáért, hogy azok, akik meg viszont azt mondják, hogy ők inkább egy géppel csináltatják meg, mert annyira nem számít nekik, azok alapból olyan emberek általában, akik nem fizetnének ki egy rendes rajzolót amúgy se, vagy alul fizetnék, úgyhogy... Meg hogyha elő is fizetsz erre a mesterséges intelligenciás beírsz dolgokat, nagyon nehéz úgy beírni valamit, hogy tényleg az jön ki, amit te szeretnél, és akkor már egyszerűbb egy művészt, vagy egy artiszt ott felkérni, hogy rajzoljam már meg. De nem csak ezért, mert hogy nem minden esetben van ez így, de kifejezetten akik általában a rajzokat szoktak kérni, azoknak előfordul, hogy van kedvenc művészük. És hogyha tudod, van egy stílus, amit tetszik, tudod, hogy az ember azt csinálja kifejezetten, és szerintem, hogyha valaki azt mondaná, hogy van egy gép, ami olyan stílusban rajzolja le, amit akarsz, ahogyan ez a művész tenni, akkor is úgy lennél vele, hogy ez mégsem olyan, mint amit szeretnél. Igen, ez pontosan így van. Szerintem ezért az artistoknak nem kell egyáltalán félni a mesterséges intelligenciától, mert most nézzük meg, ott van a Midjourney. Gyakorlatilag gyönyörű szép képeket lehet vele létrehozni, ez való igaz. Viszont napjában szerintem több 10 vagy több 100 000 képet hoznak létre vele az emberek. És ugye ezt tudjuk, hogy amiből nagyon sok van, az egy idő után elértéktelenedik. Tehát senki nem fogja azokat a képeket értékesnek gondolni, mert bárki készíthet egy ugyanolyat, vagy ha nem is teljesen ugyanolyat, de egy nagyon hasonlót, mint amit valaki már elkészített a Midjourney-vel. Míg hogyha ránézel egy olyan rajzra, amit egy művész készített, még ha nem is annyira szép, vagy részletes, vagy jól átgondolt, mint mondjuk amit a Midjourney csinál, akkor is abban tudod értékelni a mögöttes emberi teljesítményt, hogy ott valaki tényleg ott ült előtte 5-10, akár 20 órát, mire megalkotott egy művet, és nem csak egy program lefutott, és abból lett valami. Tehát, hogy szerintem nagyon sokan azért fizetnek a rajzokért, mert azt akarják, hogy tényleg valaki olyan csinálja, akinek megvan rá a tehetsége. És ezzel nyilván támogatják is, ahogy Kodi mondta, a kedvenc művészéket akár. Ez nagyon szép. Ugye, majdnem elérzékenyültem. Ami még mesterséges intelligencia, az a hangok, meg szinkron hangok. És a Disneynek, ne hívjuk úgy, hogy Disney, mert Disneynél több fejes is van igazából, szóval a Disneynek az egyik fejese, és nem is egy, hanem többen is, ugye azt gondolják, hogy hát majd akkor az lesz, azt szeretnék elérni, hogy lesznek az alap Disney filmek, és majd azokhoz a hangokhoz ilyen mesterséges intelligenciával viszonyuljanak majd. Na most egyrészt vannak tényleg tök jó mesterséges intelligenciás hangok, de egyelőre, hogy jó legyen a szinkron hang, ahhoz mindenképpen kell referenciahang, másrészt pedig ezzel is sokkal többet kell szenvedni emivel, mint sem találni rendes szinkron hangokat, melyek leszinkronizálnak egy filmet. Ha már itt tartunk, hogy szinkron hang, nem tudom, hallottátok-e, ugye Bruce Willisnek most van egy olyan betegsége, ami teljesen a kommunikációját megbénítja, tehát gyakorlatilag ellehetetleníti attól, hogy színészkedjen, a munkáját végezze. Viszont én úgy hallottam, hogy teljes mértékben ő eladta a digitális jogait, ami azt jelenti, hogy
CGI-vel tulajdonképpen őt újra filmvászonra vihetik. Most erről mit gondoltak? Ez mennyire jó, nem jó, hogy így tulajdonképpen egy színészt konzerválni lehet? Szerintem, ha a színész beleegyezett, akkor én legalábbis úgy gondolom, onnantól kezdve nincs ezzel olyan nagy probléma, mint sem, hogyha úgy... Ugye most azzal vagyunk problémában, mint például a Shrek magyar hangja Gesztesi Károlyal is, hogy ő elhunyt és erről nem tudott nyilatkozni. Most Hát jelenleg tudott igazából a családja tudott igen nyilatkozni. Jelenleg viszont akik így már kiöregedett színészek tudnak nyilatkozni arról, és akkor egyszerűen megmondják, hogy akkor felőlük lehet-e, vagy sem. Viszont azt mondta, CGI-jal kell feltenni. Hát most, ha van egy olyan film, aminek folytatása vagy hasonló történet megkívánja, például ugye a Star Wars-oknál van az, hogy hunnak el színészek, de még történet miatt nem álltott volna életben, meg hasonló, akkor én azt mondom, hogy oda még okés, de hogy teljesen feleslegesen jön egy új film, ahhoz nem kell szerintem feltétlen ő, vagy hogy mondjam. Igen, ez jogos, hogy mellékszereplőként, ha ugye a sztori megkívánja, akkor vissza lehet hozni egy ember, de mondjuk már egy Die Hard 6-ot, vagy nem tudom mi lenne a következő része, így visszahozni Bruce Willis-szel a főszerepbe, és akkor tudod, hogy ez valójában már nem ő játsza, csak számítógéppel megrajzolták, hát az már nem, szerintem nem ugyanolyan lenne. Nem lenne meg az a feeling, hogy tudod, hogy igazi ember van mögötte, hanem csak egy digitális más. Igen. Hát, hogy mondjam, a néző megérzi azt, azért ezt így mondtad azt, hogyha még azt lehet, hogyha nem mondják, akkor érted, akkor csak annyi esik max le, hogy ezt általában nem így szokott kinézni, vagy hogy kicsit lehet robotiasnak érződik. Már az ember már akkor is kicsit ilyen laborba tenyésztetnek érezte azt, amikor Ryan Reynolds már így sokat gyára ugyanazt a típusú karaktert adta elő, úgyhogy azon gondolkozzam, hogy vajon tényleg így most megcsinálnak Bruce Willis-t esetleg, hogy nem is ő van ott, hanem egy gép, akkor azt az ember mennyire venné észre amúgy. De még hogyha nem is lehet észrevenni, ha tökéletesen megcsinálják, és nem mondanád meg, hogy ezt nem ő játsza, akkor is, ha tudod, hogy nem ő játsza, szerintem kicsit ugyanúgy, mint a Midjourney-vel is, hogy nem tudod értékelni azt a mögöttes színészi teljesítményt, Hát, hogy ő tényleg eljátszotta azt a szerepet. Jó, hát megrajzolták CGI-vel, mint hogy megrajzolnak dinoszauruszokat, meg sok mást is. Hát az igaz, már most is álltak már olyat, hogy deepfake-elték minden ilyesmi arcokat, meg ilyesmi, és azért a nézők is tényleg úgy is kezelik. Ez inkább már tényleg a ilyen háttérmunkásoknak az érdeme, és nem pedig az eredeti színésznek igazából. Nincs mit szépíteni ezen.